Tudtad, hogy a Surviving Marsban nem a pénzhiánnyal jelenti a legnagyobb gondot? Persze az is probléma lehet, de sokkal nagyobb bajba kerülhetsz, ha valamelyik nyersanyagod vagy készterméket fogy ki. Ebben a videóban részletesen átbeszéljük, hogy milyen erőforrások vannak a játékban, valamint tippeket adok azzal kapcsolatosan, hogyan menedzseld a készleteidet. Ez a Surviving Mars Akadémia, már is kezdünk! Üdvözlet mindenkinek a Surviving Mars Akadémia következő részében. A mai alkalommal akkor azt fogjuk megbeszélni, hogy milyen nyersanyagok, illetve milyen késztermékek vannak, illetve ezeknek milyen forrásaik vannak. Lényegében ezekről a matériákról lesz szó, mínusz az üzemanyagról, mert arról az előző alkalommal már szó volt. A Surviving Mars az jóval egyszerűbben működik a termelés szempontjából, mint mondjuk az Anno. Az Anno 1800-ban például akár 5 lépcsős termelési lánc is van, a City Skylines-ban is tud elég bonyolult lenni a termelési lánc, a Surviving Marsban ennél jóval egyszerűbb, mert tulajdonképpen vannak nyersanyagok, illetve vannak késztermékek, de ne szaladjunk ennyire előre, nézzük meg, hogy milyen nyersanyagok vannak, és ezeket hogyan kell menedzselni, mert ez baromi fontos, abból a szempontból, hogy a kolóniát hosszú távon is működőképes legyen. Tehát van itt nekünk vas, vagy fém, van beton, van ritka földfém, egzotikus fém, műanyag, gépalkatrész, elektronikai alkatrész, üzemanyag, erről az előző alkalommal már volt szó, élelmiszer, különféle magok, illetve törmelék, hulladék, ez pedig az úgynevezett prefabokat, az előre legyártott épületeket jelenti, amiket csak le kell rakni. Tehát az első dolog a beton, hogyha kizoomolunk itt a térképből, akkor lehet látni, hogy hol vannak a beton lelőhelyek, illetve a fém lelőhelyek. A beton az annyival egyszerűbb, mint a fém, hogy a betonhoz nem szükséges emberi erőforrás, tehát le kell tenni ezeket a gyárakat, vagy kitermelőket, és akkor innentől kezdve gyakorlatilag automatikusan fogja termelni a betont, annyit kell csak megtenni, hogy bekötni ezt valamilyen energiaforrással, jellemzően szélerőműveket szoktam erre használni. És amire még érdemes figyelni, hogy a beton termelése kapcsán törmelék is keletkezik, ez az úgynevezett waste rock, és ezt a waste rockot kell valahol eltárolni, ezt pedig úgy fogjuk tudni, hogy a storage-nál építünk ilyen dumping site-ot, ahova a törmeléket el fogják tudni tárolni. A későbbiekben majd lesznek olyan technikák, amikor akár fémet is tudnak majd ezekből a törmelékekből készíteni. Alapvetően maguk a törmelékek azok nem igazán hasznosak, bár a különböző tereprendezési munkáknál azért használni fogják őket. Egészen biztos, hogy mindig több lesz belőle, mint amennyit el tudunk használni, mint ahogy a nagy valószínűséggel betonból is, ugyanakkor a beton az nagyon sok mindenhez kell, az építkezéshez, illetve az épületek fenntartásához. De ez az egyszerűbb része általában, ebből nem szokott probléma lenni, hogy ez kifogy. A következő a fém. Na, a fém az már egy problémásabb történet, pedig fémet több helyen lehet találni a Marson. Egyrésztről, hogyha kizoomolunk a térképből, akkor itt találhatunk különböző fémlelőhelyeken. Vannak olyan fémlelőhelyek, amelyek viszonylag könnyen elérhetőek, illetve vannak mélységi fémbázisok is. A szkennelés úgy működik, hogy egyszer végig szkenneljük az összes szektort, majd utána, amikor felfedezzük a deep scanninget, még egyszer megtörténik a térképnek a végig szkennelése, és akkor már lehet, hogy mélységi fémbázisokat is találunk, mint ahogy itt is látjuk, hogy például van 662 olyan fém, amely mélységi
bázisban van, de még a Marsnak ennél is mélyebb rétegeiben is található fém. A fémet azt többféleképpen tudjuk kitermelni. Az egyik módja az, hogy bányát építünk, ide viszont már emberek szükségesek. A másik módja pedig az, hogy a különböző fém lelőhelyeken megpróbáljuk begyűjteni a fémet. Például, hogyha ide kattintunk, akkor láthatjuk, hogy itt vannak fémek. Ezt az RC Transport segítségével, illetve hogyha van RC Harvesterünk, akkor tudjuk begyűjteni. Ezek általában kisebb mennyiséget képviselnek, összességében azonban lehetnek sokan is a játékban, tehát ezeket mindenképpen érdemes lehet begyűjtögetni, mert a fém készletek kifogyása az egy alapvető probléma lehet, ugyanis fémből készülnek például a gép alkatrészek is, tehát ez ezért egy fontos dolog, hogy minden alkalommal ezt meg tudjuk oldani. Valamint fémeket találhatunk akkor is, hogyha meteorit eső van, vagy akár csak egy meteorit lehullik. A meteorit ugyanis fémeket tartalmaz, és akkor kerülhetnek a Mars felszínére újabb fémek is. A következő a ritka fémek. A ritka fémek azok azért hasznosak, mert egyrésztről ezekből készülnek az úgynevezett elektronikai eszközök, másrésztről pedig ezeket értékesíteni lehet pénzért a Föld felé. A ritka fémek azok hasonlóképpen működnek, mint a fémek, annyi a különbség, hogy természetes formájukban nem fognak előfordulni, hanem ezeket nekünk kell kitermelni a bányák segítségével. A bányáknál egyetlen egy jó tanács, éjszakai műszakot lehetőleg ne nagyon hozzatok létre, mert annak nem fognak örülni azok, akik a Marson dolgoznak, és ott is láthatjuk, hogy akkor a sanity-t, vagyis ezt a lelki egészségüket elveszítik, amely rosszabb esetben akár öngyilkossághoz is vezethet. A következők az úgynevezett egzotikus fémek. Közben egyébként átjöttem az alap Surviving Marsra, mert itt már előre haladottabb kolóniáim vannak. Egyrészről a föld alatti világban, természetes formájukban, másrészről az aszteroidákon is lehet találni ilyen egzotikus fémeket. Például, hogyha ide megyünk erre az aszteroidára, itt még egy nap 18 óra áll rendelkezésre, és van még közel 20 darab egzotikus fém, amit ki lehet termelni. A Surviving Mars Relaunched változata az aszteroidákat annyira nem támogatja, abban az értelemben nem, hogy most már 250. napnál tartok egy kolóniával, és még mindig nem jelentek meg az aszteroidák, remélhetőleg majd a későbbiekben ezek meg fognak jelenni, de amúgy a Surviving Mars kolónia építését azt folyamatosan nyomon követhetitek a havonta jelentkező streamek nyomán, tehát érdemes figyelni, akit érdekel mélyebben is ez a fajta építkezés, mert hogy a Surviving Mars az igencsak szöszölős játék, lassú folyású, úgyhogy azért is készítettem ezeket a tutorialokat, hogy így egy-egy témát körbejárva könnyebben meg lehessen érteni a játékot. És az egzotikus fémeket nem lehet értékesíteni, hanem arra lehet használni, hogy a föld alatti világban tudjunk építkezni, ott tudjuk fölépíteni a dómokat. A következő a műanyag. A műanyagot azt az üzemanyagból fogják előállítani, az üzemanyagot pedig a vízből. Éppen ezért mindig figyeljünk rá, hogy legyen elegendő víz többletünk, hogy azt még tudjuk üzemanyaggá konvertálni, és utána az üzemanyagot pedig műanyaggá. A műanyag gyár az itt található. Műanyag általában a különböző fejlesztésekhez szükséges, illetve a különböző épületekhez is, valamint a karbantartáshoz is. Egyébként ez gyakorlatilag mindegyikre igaz, hogy vagy a fejlesztéshez, vagy a karbantartáshoz, vagy az építéshez szükséges.
És azt érdemes még tudni, hogy műanyagot azt találhatunk, nem olyan nagyon sokat, de találhatunk természetes formájában is. Itt ez a nagyon fekete képződmény az, ami a műanyag, és ezeket is be lehet gyűjteni a transportokkal. Hát eléggé nehezen megkülönböztethető a fémtől, talán csak annyi, a színük az hasonló, hogy a műanyag egy picit sötétebb, illetve kevésbé rücskös. De erre nem érdemes számolni, hogy ebből tudjuk fedezni az összes műanyag szükségletünket, mert eléggé sok műanyag kell, ez inkább csak gyors segélyt jelenthet. A következők a gépalkatrészek. A gépalkatrészek azok fontosak elsősorban a különböző épületek, mint például a szélturbináknak a karbantartásához. Ezeket is gyárakban tudjuk előállítani, de ezek a gyárak viszont már a dómokon belül kell, hogy épüljenek. Itt az a kulcsa az egésznek, hogy elegendő fémünk legyen, mint ahogyan egyébként most nincsen. Tehát itt majd ezt be kell gyűjteni, de jelen helyzetben azért picit kellemesebb a dolog, mert pont volt egy meteorit eső, tehát itt majd nagyon-nagyon sok fémet lehet begyűjteni, illetve némi műanyag is befigyelhet. A következő az elektronikai eszközök, ugyanúgy gyárakban állítható elő, méghozzá a dómokon belüli gyárakban, mint ahogyan a gépalkatrész. Ezeket a gyárakat szintén ki kell fejleszteni a technológiai fán, hogyha nem, akkor úgynevezett prefab formájában a földről be tudjuk szerezni őket, de ez nem olcsó mulatság. Az elektronikai eszközök általában már a szórakoztatási részleghez kellenek, vagy egyetemekhez, ezeket ritka fémekből állítják elő. Az üzemanyagról már szó volt az előző alkalommal, ami az élelmiszert illeti, az viszonylag egy egyszerűbb történet. Az első alkalommal az, hogy ehető dolgot állítsál elő a Marson, az nem annyira könnyű, mert lesz pár kísérlet, mire sikerül ehetővé tenni azt az élelmet. Amennyiben botanikusokat hívsz a földről, és őket alkalmazod a farmokon, akkor lehetséges, hogy már az első kísérletet sikeres lesz. Ez egyben egy mérföldkövet is jelent. Hogyha neked sikerül a kolóniák közül először ehető élelmet előállítani, akkor extra jutalomban, jellemzően kutatási pontokban fogsz részesülni. Ezt itt a Life Supportnál fogod találni, különböző farmok állnak rendelkezésre, illetve rencsek. Én ez utóbbit ajánlom még hozzá, ezt az Outside rencset, mert ez az, ami igazán nagy mennyiségű élelmet tud termelni, és ennek köszönhetően, bár ez vízigényes, de nem lesz azzal problémát, hogy élelmiszer hiány van. A kolonistákat meg igazából nem érdekli, hogy húst vagy növényt fogyasztanak, legalábbis az első időkben. Utána pedig, ha a vegánok nagyobb arányban jelennek meg a bolygón, akkor építhetsz farmokat is, de az élelmezés alapját azt jellemzően ezek az állatfarmok fogják adni. És végül nézzük a magokat. A magok azok arra fognak szolgálni, hogy kizöldítsük a Marsnak a térképét, kell építeni ilyen forestation planteket, és akkor a magokat ide fogják bevinni. A szépség hibája, hogy ezeket a magokat, ezeket mindenképpen importálni kell a földről. Nézzük akkor ezek után, hogy mit jelent az egyes nyersanyagoknál, ez egységes. Nézzünk rá például a fémre, tehát itt lehet látni, hogy mennyit termelünk, ez a production, a surface deposits, hogy mennyi jön felszíni forrásokból, ami nekünk viszont fontosabb, a consumption, amely az összes fogyasztást fogja jelenteni, és ezen belül pedig az, hogy mennyi fémet igényel a maintenance, vagyis a fenntartás. Továbbá itt látjuk azt is, ez az in construction sites, hogy
mennyit található a különböző építkezéseken, illetve mennyit használunk a különböző fejlesztésekre, ez lesz az Upgrade Construction. Továbbá itt látjuk az Other Maps alatt, ez a Total Stored Across Maps, hogy mennyi az összes fém, amit tárolunk, vagy amit tartunk a Marsnak a felszínén. Vigyázat, ez nem csak raktárakban lehet, hanem akár harvesterben vagy transporterben is, mint ahogyan például most ennek nagyobb része az RC transportban található, vagyis itt. Tehát ezt mindenképpen még haza kell hozni a raktárba, hogyha ezt szeretnénk használni, ami viszont praktikusan azt jelenti, hogy mivel 34 fémünk van a transportban, ezért valójában csak egy fém van, ami a raktárban található, éppen ezért ezt most nagyon gyorsan haza kell vezényelni, ezt a transportot, annak érdekében, hogy ne fogyjunk ki a fémből. A fémeknek egyébként érdemes külön raktárat építeni, előbb-utóbb azonban minden nyersanyagnak és készterméknek raktárat fogsz építeni. Amit még szeretnék elmondani, hogy mi az, amit érdemes importból beszerezni, és mi az, amit inkább saját erőből. Sem a fémet, sem a betont nem érdemes importból beszerezni, mert egyrésztről nagyon nehezek, másrésztről mindig meg lehet oldani valahogyan másképpen azt, hogy fémet vagy betont szerezzél. A fémek esetében még a különböző küldetések is jók lehetnek, annak segítségével is lehet fémet szerezni, de hogyha olyan területen vagy, ahol nagyobb mennyiségben vannak meteoritok, és általában ilyen területet szokott az ember választani, még a közepes erősségű meteorit eső esetén is tudsz fémeket szerezni, tehát ezzel általában nem szokott probléma lenni. Szintén nem tudod importálni a ritka fémeket, illetve az egzotikus ásványi kincseket, mert ezeket csak a Marson tudod megtalálni, sőt a ritka fémeket azokat inkább exportálni fogod. A műanyaggal már más a helyzet, a műanyag az viszonylag könnyebb, azt tudod importálni, de általában miután nagyobb mennyiségben van üzemanyagod, azt viszonylag könnyebb termelni, és nem nagyon szoktad használni egészen odáig, amíg a repülők, a shuttle-ök meg nem jelennek, de még itt is látható, hogy fele annyit használunk el, mint amennyit termelünk, tehát a műanyagot is elő fogod tudni állítani. A gépalkatrész és az elektronikai eszköz az, ami már problémásabb. A gépalkatrészt azt időközönként be kell rendelni, ezt általában úgy szoktam, hogy az úgynevezett pod segítségével rendelem be ezeket, és ebbe viszonylag sok gép alkatrész befér, 25 darab. De a podnak ugye az az előnye, hogy nem kell üzemanyagot felhasználni, valamint amikor megérkezik, akkor még valamennyi fémet, nyersanyagot ki is tudsz belőle nyerni, amikor szétkapod. Ez nyilván nem egy olcsó mulatság, de időközönként szükséges lesz, különösen azért, mert, mint ahogyan mondtam, mind gépalkatrészeket, mind pedig elektronikai eszközöket csak gyárakban tudsz előállítani, a gépalkatrészt ráadásul fémből, az elektronikai eszközöket pedig ritka fémekből, éppen ezért ezeket valószínűleg egy ideig importálni kell, különösen azért, mert az előállításukhoz szükséges gyárakat ki is kell fejleszteni a technológiai fán. Amíg ez nem történik meg, addig csak úgynevezett prefabokat építhetsz, amelyeket szintén a földről kell rendelni. Itt a 3D machining segítségével tudod a gépalkatrészgyárat kifejleszteni, és a micromanufacturing segítségével tudod az elektronikai alkatrészgyárat kifejleszteni, és ezek láthatóan mind inkább már a középjátékban fognak eljönni, tehát addig mindenképpen importra fogsz kényszerülni, éppen ezért fontos arra figyelni, hogy elegendő pénzed is legyen.
Az élelmiszerről már volt szó, ebből általában vidáman tudsz annyit termelni, hogy többleted is legyen belőle. Adott esetben ezt fel lehet használni a más kolóniákkal való kereskedésre is, illetve itt vannak a magok, amelyeket mindenképpen importálni kell. A waste rock az pedig természetes úton keletkezik, tehát ebből nem kell importálnod. Amire nagyon figyeljél, hogy a fém, illetve a gép alkatrész az ne fogjon ki, minden más az kevésbé lesz problémás a játék kezdeti, illetve a középső szakaszában. Közben meg is érkeztek a gépalkatrészek, és magát a podot is föl tudom használni, hogy legalább valamennyi minimális fémet kinyerjek. A gépalkatrészek láthatóan nagyon is kellettek ahhoz, hogy ki tudjuk javítani a szélturbinákat. Nos, akkor ennyi lett volna a nyersanyagokkal kapcsolatos tutorial. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és akkor találkozunk a következő részben, ahol meg fogom mutatni, hogy a játék kezdeteitől fogva hogyan tudunk embert hozni a Marsra. Várlak benneteket akkor is. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!